Figyeljük meg, egyetlen kipattanó labdát nem tudunk összeszedni. Bosszantó. Kipattanó labda, kipattanó labda. Itt van egy kilépés, és azzal, hogy kiléptél, kiszorítottad a lövését, folyosót csináltál az átlövésének, és a Dóri nagyon szépen rá tudott mozogni erre a lövésre. Itt a Petra elé vezetjük a labdát. Laura, Maja, és nézd meg, hogy a Petra hova érkezik. Túlmész Petra a záráson. Itt, ezen a két záráson túlmész, és a szembe kilépő védővel fogod találni szembe magad. Nézd meg, hogyha ide érkeznél mondjuk ide, erre a támadótársra is, a fölött próbálnál lőni. Vagy visszamozognál ebbe az irányba, hogy itt mekkora területek vannak még erre, balra. Le lehetne húzni, vissza lehetne emelni, le lehetne passzolni szélre. De még egyszer mondom, a felkanyarodásból, hogyha te ide érkezel, akkor e fölött, a zárás fölött kellene lőni a labdát, és nem oda menni keresni a védőt, ahol természetesen ütközni tudsz csak vele, és az kiszorítja a lövésedet, nem beszélve arról, hogy ez a kiszorított lövés csak egyenesbe tud menni, és a jó kapusok az egyenes oldalon állnak, amit mutat a jelenlegi képállás is, és ebből nagyon nehéz gólt lőni. De ha már egyszer így letámadott ez a védő, akkor lehetne egy továbbjátékkal oldalirányba is játékba hozni a Rebekát, a Rebekáikat, viszont a Rebekáiknak közelebb kell lenni ahhoz a falhoz, a Karina pedig mindig legyen lent célen. Én nem értem, hogy mit akarsz itt fönt, Karina. Érthetetlen számomra. És akkor nézd meg, hogy itt a Petra ütközéséből sajnos a kapus biztosan véd. Az oldalazó védekezésünkkel elég sokszor kényszerítettük őket passzív játékba, ez nagyon jó volt, nagyon hatékony volt. Most is passzívban, ott arra kellene ügyelni a Majának jobban, hogy ezt a betörést ne a vonalon fogadja. Mert hogyha a játékvezető most igazán szigorú lett volna, akkor 7 méteres ad. Tehát a támadó szándékra a Majának fel kell lépni, és ütközni kell a támadóval. Itt az átlövés elment, kapus kidobás lesz. Most mondja meg nekem valaki, hogy a Laura itt szép lassú kocogásban miért megy befele? Hát egy szélsőnek itt az oldalvonal mellett ilyenkor, mint a rakéta el kell indulni, és a szélső pozícióját fel kell venni. Erre elindul a Petra belső oldalára, és utána próbál kikóvályogni szélre. Már rég ott kéne lenni a szélső poszton. Itt egy irányító befutás következik. Nagyon rossz, hogy ide följön a Laura. Ha följön ide a Laura, akkor ezeket a védőket, a védelem súlypontját nem kényszerítjük ki ide oldalirányba. Érthetetlen, hogy miért lép oda föl, a Petra pedig bésikbe miért nem támadja meg a falat. És jön a Maja, nézzük meg, hogy a Maja hova érkezett, és a Petra melyik emberét akarja megtámadni. Tehát a Maja befutott ide a 2-es, 3-as közé, a Petrának ebben az esetben rá kell mélységben törni a falra, nem passzolni a labdát, mert hogyha nem törsz rá itt mélységbe, és ezt a két embert nem lépteted össze, akkor amit szeretnék, hogy itt területet nyerjünk a Rebekának, az nem fog megtörténni. Nézd meg, Petra, egy sima oldalpasszal játszott tovább a labdát,
ahelyett, hogy még egyszer mondom, ide a két védő közé rátöréssel megmozgatod ebbe az irányba ezt a hármast, és akkor nagyobb területe marad itt a Rebekának a kettessel szemben. Itt egy sima húzás érkezik balról, Petra átemeli a kettest, ebből ki kellene tenni szélre a labdát, Petra. Ott van a szélső, nézd meg mekkora területen, nézd meg mekkora területen. Ebből az átemelésből a társat kell megjátszani. Te tovább birkózod magad, még el is mész szélen, de nem fúj a játékvezető. És kimarad a helyzet, ahelyett, hogy egy biztos szélről támadással zártuk volna ezt az akciót. Arra kérem a Petrát, hogy a kettes rátörésénél ilyenkor ne sátra rendezőködjön csak be, hanem lépjen métert előre, és itt ütközön fel valahol 8-9 méteren ezzel a kettessel, és itt oldalirányban segítenek, támogatnak a védőtársat, tehát bátran tessék föllépni, életveszélyes magadra engedni az átlövőt, és abból lövő pozíciót adni neki. Labdafelvitel, miért vezetgeti itt a Baja a labdát? Már rég tovább kellett volna adni, és megtámadni a falat. Nagyon sok gólt tudunk lőni a rendezetlen védelem ellen. A mi csapatunk egyik legnagyobb erőssége. Labdaleütés, labdavezetés nélkül vigyük fel a labdát. A Luca pedig nem maradjon le, már rég a falba kéne neki lenni. Ugyanúgy, ahogy az előbb a Laura, a védekező pozícióból nem keresi egyből azt a támadó helyezkedést, amiből hasznát vehetné a csapat. Ez egy 3-8-as lesz. Itt megint arra kérem a Laurát, hogy itt legyen a sarokból, abból passzoljon. És a 3-8-ast, hogyha elkezdjük jobbra, a Petra mélységbe törjön rá. Nézzük meg, hogy mi fog történni. Nincs mélységi rátörés, egy sima passz, a Maja simán lepasszolja a Rebekának a labdát. A Majának ide rá kéne kanyarodni mélységbe a falra, és ebből a kanyarból előkészíteni a Rebekának. Nem egy sima labda keresztbevitelről van itt szó, hanem elé kell vezetni a labdát, mélységbe a falnak kell indulni, és abból felkanyarodásra adni a Rebekának. És akkor a Rebeka jön, zár is, és nézzük meg a Petrát megint, leüti a labdát, ahelyett, hogy ide ebbe a kettő zárásba érkezne, és ott keresni az átlövő pozíciót. Soha nem a zárásba mész, Petra. Ebből így nem lesz helyzet, ebből nem lesz gól. Itt egy üres balt szándékozunk csinálni. Itt megint nem voltak mélységi rátörések. Az üres balt is úgy kell kezdeni, hogy a Laura itt megtámadja a szélső védőjét, feszültség alá helyezi. A Petra rátörésből passzolja tovább a Majának a labdát. És az üres helycserébe, amikor érkezik a Petra, nézd meg megint hova megy, bele a védőbe. Ide, ebbe az zárásba kell jönni. Ez fölött, a Luca fölött kell előni a labdát. A Luca azért zár itt. De hogyha nem tudjuk átlövéssel befejezni, mert föltolják a Lucát, akkor még mindig ott van az esély egy továbbjátékra ide kettesbe. És itt a 2-1 helyzet, illetve hogyha Petra ide jön itt 3-2 helyzetből, gólt tudunk lőni. Vagy szélen, vagy kettőbe, vagy a Petra betöréséből. De még egyszer mondom, első szándékra itt a Petrának erre a zárásra kell rákanyarodni, és az átlövő helyzetet ott keresni, és nem a védőt keresni, nem a védőnek az ütkezését keresni. Nagyon rossz, Petra. Ha vonalon védekezel, nézd meg, nem lehet más, csak 7 méteres. Tehát ott a kettesre a Majának fel kellett volna lépni, és 7-8-9 méteren az ilyen betörni szándékozó játékossal testtel kell találkozni. A középkezdés lerohanás az egyik erősségünk, a Petra szépen viszi rá a labdát a falra, de a
Karina le van maradva. A Karinának még hamarabb kellene fölérni ezzel a középkezéssel, ritmusra indulni, és akkor nem eshetne meg velünk az a baj, hogy a Rebeka rátöréséről lemaradt tulajdonképpen a Karina, egy kicsit mögé megy a labda, és elejti. Ez, hogyha a Karina hamarabb felveszi a pozícióját, akkor egy tiszta gólhelyzet. Lerohanás, középkezés lerohanás, a csapat erőssége, ezt tessék használni, de mindenkinek részt kell benne venni, és tessék a többieknek is második, harmadik hullámba érkezni, és a rendezetlen védelem elleni játékot erőltetni. Ennél a védekezésnél a maja fölöslegesen van ott fönn. Nézd meg, és abba a sávba, ahol ez a középső ember kijátszotta szélre a labdát, ott kellett volna állnod. És az még mindig 8 méteren van, tehát mélységben fönn vagy rendesen, de erre a passzra esetleg fogékony tudná lenni. Értelmetlen volt ez a kockáztatása a védekezésnek, mert a szélre kilőtt labdából pozíciót tudtak nyerni, és 7 méterest harcoltak ki. Erőltetni a középkezdés lerohanást, mindig lesz belőle helyzet, most is egy 7 méterest a Karina ki tudott belőle harcolni. Védekezésnél ez a távolsága jó, amit most itt látsz a Majánál, mert a cselező emberre a hatost elhagyva fellépett, találkozott a támadójával, és abból nagyon szépen még meg tudott segíteni. Így kell egymást támogatni, védekezésbe segíteni, mélységben pedig ennyire tessék fellépni. Húzásokból a széleket sokkal jobban kellene használnunk. Itt most jobbról érkezik egy húzás, de tessék megnézni, hogy a középső támadók mélységben nem támadják meg a falat, és ez baj. Itt a Rebekának már rá kellett volna törni. A védelmet itt feszültség alá helyezni. A Majának itt szintén rá kellett volna törni. A védőt feszültség alá helyezni. És akkor, hogyha a védelemnek a súlypontját sikerül a másik oldalra helyezni, akkor biztos helyzet van itt ezen az oldalon, még így is egy ilyen rosszul kivitelezett húzás után is. Ennél a védekezésnél nagyon szépen megtalálta mindenki az emberét, csináltak egy 3-as, 8-ast, a Rebeka volt a kilépő ember, a Maja szembe találta magát ezzel a támadóval, a Karina pedig kontrollon tartotta a beállót. Egy baj volt, hogy alászaladt a Rebeka, és ebből a cselezésből nagyon megverte a támadója. Ez az, amit mondani szoktam, hogy a lövő, a sáncnak melyik oldalán lövi el a labdát, ahhoz képest kell a kapusnak jól helyezkedni. A kapusoknál minden a helyezkedésen múlik. És akkor, amikor a Petra ezzel a sánccal egy elhajlásba kényszerítette ezt a lövőt, a Vandának már ott kellene állni abba a jobb sarokba, és vigyázállásba várni a labdát. És lemaradunk róla, azért, mert a helyezkedésed nem volt optimális. Végre egyszer a kipattanó labda nőnk lett, és gólt értünk el belőle. Gratulálok! Az ellenfél szabaddobásánál mindig el kell hagyni a hatost. Nem kell próbálni feltolni az embereket, ki kell lépni. Szépen kilépett a Rebeka, és ezzel a kilépéssel most belekényszerítette abba a sávba a lövést, ahol a Vanda is helytált. Gratulálok hozzá, így kell a sánchoz képest helyezkedni a kapusnak. Még egyszer ez a szabaddobás. Természetesen a kipattanó labdákra is nagyon kell figyelnünk, mert nagyon sokszor átsorgunk, és a kipattanó labdák az ellenfélhez kerülnek. Tehát a kipattanó labdának a fontossága nagyon-nagyon lényeges kérdés.
itt egy szép sánc lesz. Bravo! Megszereztük a labdát, és előre járatjuk a labdát, akkor abból lesz lehetőség. Még akkor is, hogyha most nem tudtuk végigvinni a támadást. De a szándéknak mindig annak kell lenni, hogy pussunk, rohanjunk. Karina hátsó keresztre adja a labdát a Rebekának. Ezt húzásból kéne csinálni. Nézd meg, itt átsorog a maja. Tehát ide a Rebekának úgy kellett volna érkezni a labdának, hogy rátörés. A Rebekának közelebb kell lenni a falhoz, hogy gyorsabban odaérjen a hátsó keresztre, és hogyha ezek a mélységi rátörések megtörténnek ott bal kettőbe, középen, a Rebeka közelebb van. Most a Karina szép laposan érkezett a hátsó keresztre, megvan a helyzet, csak be kellene lőni. Nagyon szépen kérek mindenkit, hogy egy sima húzás, az úgy kezdődjön, hogy ez a kettes ember először is leadja a szélre, a szél rátör, abból húzásra kapja a kettes, az rátör, húzásra adja a Petrának, rátör, és azokból a rátörésekből ide helyezünk egy erős súlypontot, és akkor a Rebekának sokkal nagyobb helyzete lesz itt kettesen. Még így is meg tudta csinálni, de még egyszer mondom, mélységi rátörések nélkül nincs húzás. A Rebeka pedig, hogyha látja, hogy a szélen ilyen optimális helyzetben van a társa, akkor oda is ki lehet tenni a labdát. Ott van az Anna. Ebből a húzásból a Rebekának óriási területe van itt. Ügyesen meg lehet ezt játszani, de sokkal hatékonyabb ilyenkor a kettes támadó játéka, ha befele cseled és kifele jön, mert akkor még ott a szélsőt esetleg játékba tudja hozni. Így meg a befelé cselből a hátsó védővel fog találkozni, mondjuk rajta is keresztül megy, de kifele átemeléssel sokkal ügyesebben és gyorsabban meg lehet verni a kettes védőt. A legfontosabb hibákra szerettem volna felhívni a figyelmeteket. Ettől tudunk mi sokkal jobban, precízebben játszani kevesebb hibával, és a kevesebb hiba elengedhetetlen lesz a Diák Olimpián. Csak akkor van esélyünk, ha ezeket az elemi hiányosságainkat ki tudjuk küszöbölni. Nagyon kérek mindenkit arra, hogy ezeket a felvételeket akár többször is játssza le saját magának, elsősorban itt az érintettekről van szó. Arra kérlek benneteket, hogy koncentráljatok a jövő heti Diák Olimpiai döntőbe jutásra. Nagyon nehéz lesz, kettes labdával, idősebb korosztályban, de képesek vagyunk rá, ügyesek vagytok, az eddig elért eredményeink minket igazolnak. Gratulálok, lányok, hajrá HKC!